Kálnok falu Köröspatak községnek a tartozéka, de azt még a szakemberek sem tudták megmagyarázni, hogy a kálnoki családnak a régi kastélyai, az építményei mind Köröspatakon vannak, viszont Köröspatak nem a kálnoki család nevét őrzi, hanem ez a falu, ahol a kálnokiak tudtunkkal legalábbis adott hiányába nem laktak sohasem. Kálnokon tulajdonképpen a reformáció után a hívek az új vallásokból kettőt vettek fel. Fele a reformátust, felének pedig a szunitárius hitelvek tetszettek a legjobban. És ezért az történt, hogy a 18. század elején összekülönbözött a református és az unitárius kisközösség, és akkor a püspökségre bízták azt, hogy a régebbi templom maradjon a reformátusoknak ott a központban. Oda jártak egy darabig templomba az unitáriusok is. A főhatóság úgy döntött, hogy az unitáriusok a festett holmit, a bútort, ami szükséges, vihetnek mindent el, és kaptak itt egy gyönyörű helyet, ahol új templomot építettek a 18. század derekán, és ők is utánozva a kálvinista egyházközség építőművészetét tükröző fa haranglábat, itt is építettek ezután egy nagyobb haranglábat. A dokumentációk szerint azokat a kazettákat, amelyek a református templomban voltak, azokat úgy olvassuk és úgy tudjuk, hogy elhozták volna ide, és felszerelték volna, mert ott talán az unitáriusok csinálták. A 20. század elején akadt egy olyan unitárius kántor tanító, aki értett a díszítő művészethez, és ezt a kazettás mennyezetet felújította, kijavította, és olyan olajfestékkel, és olyan festékféleségekkel, amit később a szakemberek rossz néven vettek, felújult ez a kazettás mennyezet is, de ez így értékes ezzel a történetével, ahogy van. Unitárius vallású volt tulajdonképpen Bedő Albert, magyar királyi erdészeti főiskolába végzett Selmecbányán, az édesanyja viszont idevaló volt, kálnoki, és ő ide temetkezett, miután meghalt. Neki, mint fő erdőmesternek és erdészmérnöknek az volt az óhaja, hogy az édesanyja sírjában nyugodjék. Ide is temették el. 2 szép festett székelykapun lehet ide bejönni. Ebben a temetőben nyugszik tehát Bedő Albert, és azt a szobrát, ami a faluban lent van, a falu központjában is, azt az ásott halomi, ott van Magyarország legnagyobb erdészeti szakiskolája, és az a szakiskolája készítette, illetve a költségeit fizette ki ennek a szobornak. Strobl Alajos magyar szobrászművésznek az alkotása, hogy itt nem a szülőfalujában, hanem abban a faluban is legyen neki szobra, ahol nyugszik, ebben a temetőben. És ebben a temetőben van egy olyan híres tölgyfa, az öreg kálnoki törgy, amelyet minden szakember általában 200 év és 250 év
körüli öreg Kálnoki törgynek nevezi, és szerepel itt-ott a turista kalózatban, ki ahogy hallotta, ki ahol kapta ezt.